Megyünk egy függőhídon. Emese megy előttem. Ilyen vékonyka híd. De ez még a jobb minőségűek közé való, mert van, amin tényleg csak ilyen lécek vannak. Ez elég jól kiépített ilyen deszkákkal. Na mindjárt a feléhez érünk, és akkor megmutatom, hogy vagyok. Itt van a fele, úgy látom. Emese meg belengeti a hidat, aha, most így állok egy helyben, meg lengeti. Szóval alattunk van itt a Gletscher folyó. Ott vannak a nagy hegyek. Másik oldalon is megy a Gletscher folyó. Itt pedig az én bakancsom, hogy én is rajta legyek a képen. Ha megyek gyorsan Emese után. Jól belengedte nekem a hidat egyébként. Majd mindjárt megmutatom, hogy néz ki ez a híd egy az egyben. Még mutatok nektek egy páfrányfát is. Aha, ott van. Ja, vége a hídnak. És így néz ki az egész. Csak néhány kötéldel van itt a szélén kifeszítve. Amúgy meg függőhíd, úgyhogy láng szépen alatta meg hömpölyög a Gletscher folyó. Na ennyi mára.